Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol most tovább építjük az amerikai típusú Cocktail City városát. Ebben a részben a figyelem középpontjába az úgynevezett Mixed Residential zónák fognak kerülni, azok a sokszínű városrészek, ahol a lakhatás, a szolgáltatások és az élet valóban összefonódik. Megmutatom, hogyan lehet régi eszközökkel új minőséget teremteni. Elfeledett vagy akár alulhasznált funkciók, elhelyezési technikák és városépítési trükkök kerülnek előtérbe. Ez most nem csak egy új városrész születését fogja jelenteni, hanem egy új szemléletet is. Arról, hogyan lehet a belváros nem csak élhető, de élvezhető is. Tartsatok velem, építsük együtt tovább Cocktail City városát! Ahogyan pedig a bevezetőben említettem, ebben a részben nagy szerephez fognak jutni a Mixed Residentialok, vagyis azon épületek, amelyek egyszerre lakó és szolgáltató övezetként is funkcionálnak. Az új városrész építéséhez mindenekelőtt meghosszabbítom az 1-es villamosnak a vonalát, mivel ebben a városban a villamos az útpályától elkülönítve közlekedik, ezért a továbbiakban is megtartom ezt a szemléletet, így fogom építeni a villamos, azonban a paralelmód segítségével a villamos pályának a két oldalán egy-egy ilyen sétányt hozok létre. Itt igazából majd autók is járhatnak, de inkább abból a szempontból lesz ez fontos, hogy könnyebben meg tudják majd közelíteni a gyalogosok ezt a részt. Az ideiglenes hurokvágány beépítése után pedig akkor itt ebben a téglalapban szeretnék majd építkezni, és mint ahogyan mondtam, Mixed Residentialokat fogunk majd kialakítani, még itt jöhet, hogy jobban sétányszerű legyen ez az út, egy kis fazonírozás, és akkor most már ki lehet kapcsolni a paralelmódot, és jöhetnek a sétáló utcák is. Ez majd nyilván egy olyan dolog, amit többször kell átgondolni, hogy hogyan érdemes megépíteni ezeket a sétáló utcákat, nyilván úgy, hogy ne nagyon legyenek föltördelve a zónák, illetve az előző alkalommal, Sunny Day-ben már mutattam egy olyan technikát, amivel a zóna feltördelésének a problémáját meg lehet oldani. Most pontosan ezt csinálom itt is, vagyis, hogy behúzok a két oldalára ennek a zónának egy-egy kisebb gyalogutat, vagy gyalogos ösvényt, mert hát a gyalogút az máshol is megjelenik, de mondjuk akkor azt, hogy ez a szélesebb út a gyalogosok számára a sétáló utca, és gyalogútnak fogom nevezni ezt a keskenyebb utat, ahol tényleg csak a gyalogosok mehetnek el, hiszen például mondjuk a mentőautó, vagy akár a szemetes kocsi is bemehet a sétáló utcába, és a City Skylines 1-hez képest a City Skylines 2-ben ehhez már külön zónát sem kell létrehozni, tehát akárhol lerakhatod a sétáló utcákat. Más kérdés, hogy ugye ez azt fogja jelenteni, hogyha valahol sétáló utcát építesz, akkor ott a forgalom nem fog tudni áramlani, tehát akkor máshová fog majd menni. Közben kialakítottam a leendő körnél is a villamos megállókat, majd ezen is lehet finomítani, de az lenne a lényeg, hogy az 1-es villamosról át lehessen majd szállni a leendő 3-as villamosra, és akkor a feladatunk az lesz, hogy ettől a körtől, vagy villamosos körforgalomtól, amit majd nagyon szépen parkokkal tervezek megcsinálni, ettől a villamosos körforgalomtól nyugatra, pontosan itt alakítsunk ki egy Mixed Residential zónát.
Alapvetően Cocktail City városa amerikai típusú, de most úgy döntöttem, hogy egy picikét az európai stílust is be fogom engedni, legalábbis ami a mixed rezidentálokat illeti. Ha ugyanis a mixed rezidentálokat nézzük, akkor az amerikai típusú mixed rezidentálok, azok jobban kockaszerűek, jobban dobozszerűen fognak kinézni, azzal a régies kifejezéssel is lehetne élni, hogy bizony bumfordibbak, mint az európai típusú mixed rezidentálok, és úgy gondoltam, hogy ha ennek a városnak egy kicsit történelmi jelleget akarunk adni, kifejezetten ennek a leendő városrésznek, amely természetesen szintén majd egy koktélról lesz elnevezve, mint eddig az összes városrész Cocktail Cityben, No Man Est Omen nevében a végzet, ahogyan mondani szokták. Szóval, hogyha ennek a városnak történelmi jelleget akarunk adni, akkor szerencsésebb, hogyha inkább az európai stílusú mixed rezidentálokat választom. Itt az előbb láthattátok is, hogyan néznek ki ezek, és ezekre az épületekre is érvényesek, hogy úgynevezett wall-to-wall buildingek, tehát úgy fognak jól kinézni, hogyha szorosan egymás mellé simulnak. Továbbá még azt is el lehet mondani, hogy úgy néz ki a legjobban, hogyha egynemű épületek kerülnek le, tehát ezeket talán nem célszerű keverni mondjuk sima rezidentálokkal, sorházakkal még lehet, de azért figyelni kellene arra, hogy mondjuk a magasság az nagyjából azonos legyen. Hozzáteszem, hogy ugye van nekem egy városom, amit már láthattatok, Center Hill, és egy videót készítettem is róla. No, Center Hill az egy kísérleti városom, ahol kiszoktam az ilyeneket kísérletezni, hogy melyik stílussal fér össze. Valószínűleg, hogy azért meg fogom azt majd próbálni, hogy mi történik, hogyha mixed rezidentált a rendes medium residentál, vagy akár a high density residentál mellé teszem, az hogyan fog kinézni. Tényleg annyiféle stílus van már ezekkel a region pack-ekkel, és annyiféle épület, hogy rengeteg sok kombináció elképzelhető. Akik járatosak a matematikában, ki tudják talán számolni, hogy ennyi fajta épületből mennyi féle lehetőség közül tudunk választani, és ahogyan már a korábbiakban ezt mondtam, rövid és közép-hosszú távon is ez adhat némi versenyelőnyt a City Skylines 2-nek az előthöz képest, vagy legalábbis mérsékelheti a verseny hátrányát. Mire gondolok itt? Most hamarosan, bár pontos dátumot még nem tudunk, de 2025 második negyedéve, az már fixnek tűnik, meg fog jelenni a Bridges & Ports kiegészítő. De az csak egy kiegészítő. Addigra, mire a City Skylines 2 utol tudja érni a City Skylines 1-et, a különböző kerületek, illetve egyéb lehetőségek szempontjából, gondolok itt vidámparkra, magasban vezetett vasútra, vagy akár profibb bevásárlóközpontokra, és így tovább, az legalább 4-5 nagy DLC lesz, hogy annyi új játékmechanikát behozzanak, ami után azt mondjuk, hogy igen, most már a City Skylines 2 közel annyit, vagy egyértelműen többet tud a játék élmény szempontjából, mint a City Skylines 1. Na most, hogyha fél évente számolunk egy kiegészítővel, akkor ez alsó hangon is 2026 vége, de inkább 2027. Ami azt jelenti, hogy legalább még 2 év, mire ez az állapot be fog következni. És itt most arra számoltam, hogy fél évenként jelenik meg egy új kiegészítő, ami
ugye a City Skylines 1-nél is egy nagy teljesítménynek számított, tehát volt olyan év, amikor 2 darab kiegészítő jelent meg, de akkor már nagyon kidolgozták magukat ott a Colossal Ordersnél a fiúk, lányok. Tehát egyáltalán nem biztos az, hogy mondjuk a CS2-ből 2 nagy DLC-t tudnak prezentálni egyetlen egy év alatt, szóval ebből az következik, hogy a City Skylines 2-nek még jó ideig versenyhátránya lesz a CS1-jel szemben. És ez az, amit próbálhat kompenzálni, és egyébként nem is sikertelenül kompenzálja azt, hogy viszont a zónázott épületekből már most sokkal nagyobb választék áll rendelkezésre, változatosságban mindenképpen, számszerűen nem tudom, számszerűen lehet, hogy nem, de itt nem a mennyiség a lényeges szerintem, hanem a minőség, tehát a zónázott épületekből már is sokkal nagyobb választék áll rendelkezésre, mint a City Skylines 1-ben valaha is, és ezekkel egyébként akár ténylegesen egységes városokat is föl lehet építeni, tehát építhetsz francia város, német várost, és így tovább. Szóval az a lényeg az egésznek, hogy addigra, mire eljutunk odáig, hogy a ma még City Skylines-szal játszó emberkék is átszoknak a City Skylines 2-re, az még nagyon sokára lesz, már ha egyáltalán ez meg fog történni, de addig is nagyon jó, hogy vannak nekünk ezek a region pack-ek. Vissza a városépítéshez, létrehozzuk akkor az új kerületet, amely szintén egy koktél nevét fogja viselni. A kerület határát úgy állapítom meg, hogy ennél az ovális térnél legyen majd, ide valószínűleg valamilyen parkot fogok beépíteni. A kerület a nevét pedig egy nagyon ismert koktélról fogja kapni, ez pedig nem lesz más, mint a Margarita, amely a házi buliknak a kedvenc itala. Tekilából, kontrőből és citromléből áll, tehát viszonylag egyszerű elkészíteni, gyakorlatilag éppen, hogy teljesíti a koktélnak a követelményeit, mert hogy 2 alkoholt tartalmaz. Bartender ismerősöm mondta, hogy a koktél esetében ez alapvető követelmény, hogy legalább 2 alkohol legyen benne, ennek megfelelően az olyan dolgok, mint például a Cuba Libre, amely csak egyfajta alkoholt tartalmaz, az csak long drinknek számít igazából, és nem koktélnak. De ha már itt tartunk, akkor hadd meséljem el az egyik kedvenc koktélommal kapcsolatos történetemet, amely nemrég esett meg velem. Nekem a Hugo az egy nagy kedvenc koktélom, és arra gondoltam pont az előző szilveszterkor, tehát 2024 szilveszterekor, hogy akkor csináljunk Hugót. Mit csinál ilyenkor az egyszeri gyerek? Fölmegy egy koktélos oldalra, és megnézi, hogy miből készül ez a Hugo, és meglepődik, amikor kiderül, hogy az eredeti Hugo egy 17 000 forintos bodzalikörből készül. Mondom, kizárt dolog, hogy 17 000 forintos bodzalikörből csinálják. Biztos, hogy meg lehet oldani ezt olcsóbban is, hát meg lehetett, mert van 5000 forintért, és bodzalikör megvettem, és nagyon finom is lett, mondom, na jó, de még az 5000 forint is drága, miből csinálhatják ezt azok a kocsmák, vendéglátóipari létesítmények, akik mondjuk ezt ilyen 1500-2000 forintért adják. Ugye tudva levő, hogy ezeken az italokon körülbelül egy ilyen 200%-os haszonkulcs is lehet akár, tehát ennek megfelelően mondom, nem hiszem, hogy itt akár 5000 forintos bodzalikört is használnának, és aztán egyszer megláttam, hogy mi adja meg ennek az ilyen jó kis bodzás-mentás ízét, piroska mojito szörp. Puff. Hát
így végül is akkor kiderült, hogy miért tudják ilyen olcsón adni a hugót. Ettől függetlenül én továbbra is szeretem, akár szörből készítik, akár bodzaszirupból. Nos, menjünk akkor tovább, költsük el a development pointjainkat. Kórházra mindenképpen szükség lesz előbb-utóbb, jöhet majd a szemétégető is, bár szennyező, viszont nagy mértékben segíteni fogja majd a hulladékkezelésnek a megoldását, illetve ha már kórház, akkor jöjjön az orvosi egyetem is, és most el is fogytak a development pointjaim, különben kioldottam volna még a metrót is. Gondolkozok azon egyébként, hogy majd itt akár ilyen full vagy magas vezetésű metrót fogok csinálni, vagy akár még az is lehet, hogy szintbeli vezetésben, csak akkor majd teljesen át kell alakítani az úthálózatot. Most viszont nagy dolog fog történni, eljött az ideje, hogy megépítsük az első egyetemet, mert erre már erőteljesen igény mutatkozik a lakosság körében. Több mint 2000-en jogosultak az egyetemre. Gondolkodtam rajta, hogy hová tegyem ezt az épületet, amely a toldaléképületekkel együtt eléggé nagy helyet fog elfoglalni. Aztán úgy próbáltam meg ezt az épületet kiválasztani, hogy minél olcsóbb legyen, ugyanakkor beleilleszkedjen ebbe a környezetbe, és így jutottam el a Modern Architecture-nek az egyeteméig, amely gyakorlatilag fél áron elérhető a rendes egyetemhez képest. A rendes egyetem 1,5 millió, a Modern Architecture fizetős Content Creator Pack-kel elérhető, oktatási intézmény pedig 750 000 pénzbe fog kerülni, és vannak nagyon jó toldalék épületei is, és annak ellenére, hogy relatív olcsó, nagy befogadó képességgel rendelkezik, szerintem ide beilleszthető Martini negyedbe, és akkor most az lenne a feladat, hogy Martini negyedet és Margarita negyedet összekössük az épületekkel, amennyire lehet, illetve ott a villamosos körforgalomban majd alakítsak ki egy parkos rész, és hát erre is már különböző megoldások vannak, különösen azért, mert a legújabb fizetős kiegészítővel, a Leisure Venues-zel, erről is csináltam egy tartalmat, jobb oldalra kattintva fent, meg tudod ezt nézni, tehát ezzel a Leisure Venues tartalommal sok új park, illetve étterem is elérhető. Amíg pedig én itt szenvedek azzal, hogy helyreállítsam ezt a zónát, sikerült elérni egy új signature buildinget, ez pedig az Atkin ház. Ez a Northeast American Region Pack-kel elérhető hatalmas villa lesz, ahol egy hatalmas whisky gyárnak a fejese fog lakni. Ennek megfelelően méltó környezetet kell teremteni, pontosan ide Martini negyed közepébe raktam le ezt a villát, köré mindenképpen vagy parkokat szeretnék rakni, vagy csak kisebb épületeket, hogy minél jobban tudjon érvényesülni ezen a helyen. A whisky mogulnak a villája, itt körbe is rakom fákkal, amúgy ez egy neobarokk stílusú épület, és szerintem eléggé jól fog itt mutatni. Ez még nem számít a város központi részének, igazából még Margarita negyed is csak a belváros előszobájának számít, hiszen majd 10. szinten lehet elérni az igazán nagy irodaházakat, és az igazán nagy épületeket majd ezek után tervezem építeni. A mai rész inkább arról szól, hogy a medium, illetve a low density rezidentálokat fejlesztjük, ezen belül is a mixed residentálok azok, amik terítékre kerülnek,
Én ezeket eddig eléggé sokszor elhanyagoltam, kevésbé építettem, meg pedig szerintem nagyon jól működnek, nagyon hasznosak, akár így a sorházakkal kombinálva is. És az is látszik egyébként, hogy a készítők nagyon is nyomatják ezeket az épületeket, mind az alapjátékot, mind pedig a region pack-eket tekintve. Talán a medium rezidentálok közül a legtöbb most már, hogyha minden region packet bele számítunk, a mixed rezidentálok közül került ki. Nagyon szeretik ezeket az épületeket, valóban ez a multifunkci szerintem is nagyon hasznos, hogy egyszerre tud lakó és szolgáltató épületként, vagy kereskedelmi épületként is funkcionálni. Itt most a Leisure Venues-nek egy új parkját tettem le, valamint a Churchland parkot, az előbbi a Leisure Venues fizetős kiegészítővel érhető el, az utóbbi viszont ingyenesen, a legutóbbi frissítéssel, amely már nem ma volt, mert ez március 18-án volt, most már 2 hónapja nem kaptunk frissítést a City Skylines 2-höz, pedig ideje lenne, de gondolom ezerrel azon dolgoznak a készítők, hogy a Bridges and Ports-al kapcsolatos ígéretüket tudják tartani még ebben a negyed évben. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Hétfőn városépítés, szerdán gazdasági szimulációk, pénteken stratégiák. Játszunk együtt, okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. Következő problémánk, hogy a megnövekedett lakosság következtében a forgalom is jelentősen megnőtt. Jó lenne ide első körben egy körforgalmat építeni, de ez csak úgy fog menni, hogyha innét eltakarítjuk a házakat, pontosabban odébb rakjuk, még innét a Whisky Mogulnak a villáját is arrébb fogjuk rakni, és akkor most már beépíthető a körforgalom. Ennek ellenére komoly forgalmi problémákkal nézünk szembe városszerte, és az is a probléma, hogy nincsen elég parkoló, úgyhogy ide majd mindenképpen kell építeni eléggé sok parkolót. Szerencsére anyagilag eléggé jól állunk, hiszen óránként 60-65 ezer pénzt tudunk zsebre vágni profitgyanán, tehát ez most már azt lehet mondani, hogy egy stabil anyagi helyzetnek számít. Innentől kezdve az anyagiak szempontjából csak arra kell figyelnünk, hogy nehogy túlköltekezzük magunkat. Ugye ez is volt az oka annak, hogy nem a legdrágább egyetemet építettem meg most még. Hogyan tudjuk kezelni a forgalmi problémákat? Több lehetséges megoldás van, de most arra gondoltam, hogy a lehető legolcsóbb és legkézenfekvőbb az az, hogy egyirányú utcákat jelöljünk ki, ahol lehet, illetve az is biztos, mivel ez a Cocktail City egy olyan város volt, ahol készen kaptam meg az úthálózatot, hogy majd a különböző utakat azt ki kell bővíteni, ahol lehet. Ennek viszont az a feltétele, hogy ne építkezzünk be túlságosan az utak mentén. Itt közben már látszik, hogy szépen elkezdtek menni Martini városrészben található egyetemre. Több mint 2000-en jogosultak, tehát ezért építettem meg a toldaléképületet is, és nézem azt, hogy milyen messze van a villamostól az egyetem.
illetve hogy érdemes lenne esetleg buszt is indítani. Most nekem tetszik ez, hogy a városnak a közlekedését teljes egészében villamossal oldottuk meg, de nyilván nem mehet így ez a végtelenségig, legalábbis elvileg nem mehet, kéne buszt is építeni, csak a busszal is ugye az a probléma, hogy az pedig elakad a forgalomban. Itt pedig végre sikerült kialakítani egy olyan várost, ahol a villamos gyakorlatilag nem érintkezik a forgalommal, tehát elkülönített pályán tud haladni, és szerintem ezért majd gondolkozom azon, hogy akár teljes egészében villamossal oldjuk meg Cocktail Citynek a közlekedését, legalábbis ami az alapvető közlekedést illeti. A metrók, illetve a vonat az majd egy másik kérdés lesz, de ott is próbálok majd valami egyedi, innovatív megoldást alkalmazni. Itt közben ki kellett bővíteni a szeméttelepet, és itt is, hogyha már az egyedi megoldásoknál tartunk, egy olyan felüljárót fogok építeni, amely ilyen csavarban fog lejönni, szépen 2 menetben, ezt le is tudjuk hozni a megfelelő magasságra, és akkor így össze is kapcsoltuk a szeméttelepet, illetve a várost. Szerintem ez a külvárosban el fog férni, aztán hogyha nagyon úgy találom, hogy ez itt égtelenkedik a későbbiekben, majd még mindig lehet ezen változtatni. Olyan őrületesen nagy forgalomra egyébként nem számítok. Lássunk akkor további dekorálási ötleteket. Ezeket igazából a kényszer is szüli, hogy ki kell dekorálni egy-egy részt, mert ahogyan már szó volt róla, a zónák nem mindig úgy épülnek be, ahogyan mi azt szeretnénk, úgyhogy itt valamilyen kisebb parkkal lehet kísérletezni, ami elfér, például ez a típusú park pont jó lesz, és akkor, hogyha ki tudjuk terjeszteni a területét, akkor már is nem látszik, hogy ott hiány található, és erre aztán már rá is lehet majd építkezni, legalábbis arra a részre, amit kiterjesztettünk, az alaprészre arra nem tudunk rá építeni, csak Move It móddal, vagy esetleg valamilyen más mód segítségével, de ugye ennek a sorozatnak az a célja, illetve valamennyi városépítésemnek az a célja, hogy bemutassa, hogy igenis lehet szép városokat építeni a City Skylines 2-ben modok használata nélkül is, most ugye itt a kódmodokra gondolok. Úgyhogy ide, erre a részre rá tudunk építkezni, akár ilyen kis sövény részt is lehet, most nem is fogom bezárni, hanem legyen csak ilyen félkörösen, közé még be lehet építeni egy-egy fát, illetve bokrot, és akkor ezt ugyanígy itt is eljátszhatjuk. Ezeket igazából az alkalom szüli, hogy adott zónát hogyan lehet beépíteni, de nagyon jó, hogy vannak ezek a kisebb parkok, mert ezzel sokkal rugalmasabban lehet ezeket a zónákat élhetőbbé és szerethetőbbé tenni. Ha már az élhetőségnél tartunk, a forgalmi problémák változatlanul nagy arányban vannak jelen, ami azt jelenti, hogy tovább kell folytatni az egyirányúsítást. Itt ráadásul el is kellett szűkíteni az utat egy kicsit, mert különben nem fért volna már oda a körforgalom. Megépítem a kedvenc parkolómat mondjuk ide, és ennek mindenki örül, ide be tudnak majd menni az autók, de aztán rájöttem, hogy ez nem biztos, hogy elég lesz, illetve itt az egyetem előtt is ki lehet alakítani majd parkolókat, különböző méretű, stílusú parkolók állnak rendelkezésre. Egyébként azt hiszem, hogy ezeknek az alapját is ki lehetne szkodni.
Ebből viszont az következik, hogy a városnak másik részére is át lehet rakni ezt a nagy parkolóházat. Azt azért nem árt tudni, hogy a parkolóházak közelében értelemszerűen nagyobb lesz a forgalom is, különösen amíg oda mindegyik autó be nem megy, de a City Skylines 2-ben már fejlettebb a közlekedés, illetve a közlekedési ciklus is, tehát reggel ki fognak jönni a parkolóházakból az autók, este pedig vissza fognak menni. Nyilván, hogyha mondjuk ez egy irodai negyed közelében található ez a parkolóház, akkor megfordítva fog működni a dolog. Most egyelőre még ötletszerűen rakom le ezeket a parkolóházakat, és aztán a későbbiekben, amikor majd ki fog alakulni a metróhálózat, akkor majd egy ilyen park plusz ride rendszerben fogjuk kialakítani ezeket a parkolókat, akkor mindegyiket át tudom majd oda helyezgetni, és egyre inkább érik bennem a gondolat, hogy valóban olyan metrót fogok majd csinálni, amely vagy magas vezetésű lesz, vagy szintbeli vezetésű. Nézzünk egy következő problémát, ez pedig egy olyan dolog, amit igazából már az én városaimban megszokhattatok, de szerintem amikor ti építkeztek, akkor is tapasztaljátok, hogy egészen egyszerűen nem lehet elég általános iskolát építeni. Hát az Urban Promenades, Urban Elementary School-ja az pontosan erre megoldás, és egyébként pedig baromi jól néz ki ezzel a színpompás kiegészítő tetővel, amely toldalék épülettel funkcionál. Ez egy nagy kapacitású általános iskola, amely elsősorban belvárosi vagy belváros közeli környezetbe illeszthető be. Amit most építünk, az gyakorlatilag még a belvárosnak az előszobája, aztán meglátjuk, hogy majd ez hogyan fog továbbiakban alakulni. Ténylegesen azért jó szerintem, hogy most 3 hét van egy-egy rész között, mert ugye minden alkalommal rá kell hangolódnom az adott városra, viszont sok új ötletet lehet ezáltal gyűjteni. A városépítés szempontjából, ami pedig állandó, hogy mindig sikerül szétbarmolnom a zónákat, nem baj, ezen is lehet segíteni, már meg is oldódott, azzal, hogy beépítettük oda ezt a gyalogutat. Szépen kezd már kialakulni ez a városrész, ahol a mixed residentálok dominálnak, de azért beraktam egy-két sorházat is, méghozzá az észak-kelet amerikai, mondhatjuk, hogy New York-i, brooklyni típusú sorházakat. Ezek nagyon jól lehozzák azt az életérzést, amelyet a 19. század végén, 20. század elején épülő sorházak jelentettek, akár Manhattanben, akár Brooklynban. Következzék akkor a mai nap legnagyobb és legizgalmasabb feladata, ennek a villamosos körforgalomnak a környezetének a kialakítása, ami nem más fog jelenteni, mint hogy ide méretében és stílusában illeszkedő parkokat fogok beépíteni, illetve összekötöm ezeket a kapcsolódó utakkal. Itt fog találkozni az 1-es villamos, illetve a leendő 3-as villamos egy különleges körforgalomban, és ez az, ahova próbálom minél kevesebb épülettel és minél több parkkal beépíteni a zónát. Rögtön itt az elején egy olyan probléma merült föl, hogy csak a délnyugat-amerikai, vagyis a texasi típusú kereskedelmi épület fog ide illeni, de aztán lehet, hogy majd még az sem fog kelleni, hanem lehet majd ez a városnak egy lélegző tüdeje a sok parkkal,
ide rögtön beépítünk egy nagyméretű kutyaparkot, ezeket mindig szeretem elfelejteni. Én ugye nem kutyás vagyok, jobban örülnék inkább egy cat cafénak, ha lenne a játékban, előbb-utóbb majd az is lesz, viszont ettől független a kutyapark az jól néz ki, és ide akkor még be lehet majd építeni az utat is. Közben megjött a tél, meglehetősen korán, mert még csak október van, és már havazás van a városban. Valahogy ezeket mindig sikerül úgy kiválasztani, hogy hosszú telek legyenek, pedig télen azért kevésbé látványos a város. De előbb-utóbb majd úgy is eljön a tavasz, és akkor nagyon szépen fog kinézni ez a kis parkos rész. Nézzük meg a következő negyedet, ide már ezt a Hedge Parkot építettem be, amely a csavaros útjaival eléggé egyedinek számít. Ennek ellenére többször is meg lehet építeni, és akkor még itt van a negyedik rész, ami egy jó kérdés. Közben úgy döntöttem, hogy nekem nem annyira tetszik ez a commercial rész, tehát ezt mindenképpen le fogom bontani, amúgy is csak sötét sárgán jelent meg a terület, tehát nem feltétlenül szükséges ide commercial beépíteni, viszont annak érdekében, hogy ne zavarják a villamost a gyalogosok, illetve egyáltalán keresztül tudjanak menni, ezen a részen beépítek egy ilyen kör alakú felüljárót, amelyet aztán majd minden irányba lehet csatlakoztatni a különböző negyedekhez, illetve gyalogutakhoz. Kicsi igazítás még, hogy legalább nagyjából fölvegye ezt a körformát a felüljáró, és akkor innentől kezdve az lenne a lényeg, hogy ezeket össze kéne valahogyan kötni a kisebb utakkal, illetve ezekkel a parkokkal, és itt is abszolút ezeket a csavaros megoldásokat részesítem előnyben, szépen 5-ös fokozattal ezeket fogom és lekanyarintom, ahogyan tudom. Az a lényeg, hogy minden egyes negyedhez kapcsolódjon ez a körfelüljáró. Ezzel egy picit próbálkozni kell, de szerintem megéri a fáradtságot, mert a végeredmény nem is csak az, hogy szép lesz, hanem egészen egyedi és különleges. Lássuk akkor a villamosos körforgalom utolsó negyedének megépítését. Ide úgy gondoltam, hogy a Leisure Venues épületei közül fogok választani, és ami stílusban és méretben is ide passzolt, ez nem más, mint az Oasis Kitchen, amely egy latin-amerikai stílusú étteremnek és szórakozó helynek tekinthető, és így lesz teljes ez a körforgalom. Még annyit megteszek, hogy befásítok, bebokrosítok, különböző típusú fákkal és különböző sűrűséggel, és akkor innentől kezdve gyakorlatilag már, hogyha majd akarjuk, nem biztos, hogy ez kelleni fog, de hogyha majd igény mutatkozik rá, akkor lehet ide majd a villamosos körforgalom közepébe valamit tenni. Hogy mit, az egy jó kérdés. Általában én ide, hogyha nem áll rendelkezésemre, mondjuk megfelelő emlékmű, vagy szobor, vagy szökőkutat szoktam tenni, vagy víztornyot. Közben egy pár napra, de tényleg csak egy pár napra kitavaszodott, így meg tudom mutatni nektek, hogyan néz ki ez az új sütetű park, hogyha nem téli látkép van alatta. Szerintem eléggé zöld és eléggé színpompás lett. A 10. szintig pedig már csak fejleszgettem itt-ott a várost. A lényeg az volt, hogy Martini és Margarita kerületet összekössem,
Mivel itt nem történt jelentősebb építkezés, a rezidentálok persze épültek, de középületből viszonylag kevés épült, egy kör alakú park és egy posta, ezért a 10. szintig most 5-szörös sebességgel fogunk eljutni. Mielőtt belépnénk arra a szintre, ahol már nagyméretű irodákat és felhőkarcolókat is lehet majd építeni, még egy gyors pillantás a városra, illetve az anyagi helyzetünkre, amely több mint fényesen alakult. Ebben a városban ez már látszik, hogy majd a forgalommal lesznek problémák, éppen ezért, ahol csak lehet, már most próbálom 2x2 vagy akár 2x3 sávosra kibővíteni az utat. Itt még ezt így beigazítjuk, és ezzel összefüggésben pedig ránézek arra, hogy a villamost azt milyen arányban használják, hiszen ha a közúti forgalom nagy, akkor gondoltam, hogy a villamosok is igen kihasználtak. Na most ehhez képest csak 18, illetve 15% a kihasználtságuk, de ez is elég jónak számít. Sikeresen elértük a 10. szintű várost, amely által innentől kezdve small city, vagyis kisvárosok vagyunk, de ez megtévesztő, hiszen innentől kezdve tudunk majd felhőkarcolókat építeni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő héten a City Skylines tekintetében King's Cross városával fogjuk folytatni, de addig is figyeljétek az Andrew City Life-ot, hiszen újabb, izgalmas tartalmak jönnek még a héten a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!